Munkásságukkal részei lettek a magyar film történetének, és mostantól szobormásuk is méltó helyére került a filmes közterekre. Várkonyi Zoltán, mintha csak valamelyik műterembe igyekezne a Lumumba utcai filmgyárban, és a közművelődési stúdiókban, filmes nyelven szólva a másik helyszínen, Deák György töltötte életének alkotó évtizedeit a népszerű tudományos stúdió vezetőjeként. Új utak és műfajok, izgalmas filmek és felfelé ívelő pályák, amelyeknek indulásakor ott bábáskodott. Emlékeznek rájuk a barátok és pályatársak, és emlékezetében tartja őket a mozinéző, aki a filmszalagokon találkozhat művükkel. Nemeskürti István avatóbeszéde a filmszakma az egyik legfiatalabb művészeti ág múltjára emlékezik. A múltra, amelynek már múzeuma van. A Kaposvárot létesített első magyar mozimúzeum Torma Károly gyűjteménye alapján most visszapergeti a filmet. Ez a műszer, ami előttem van, egy Kinora képnéző készülék, 1910-ből származik, egyik legkedvesebb darabja a Kaposvári Mozimúzeum relikviáinak, ahol több mint 200 tárgyat tartunk nyilván és állítunk ki a közönség számára. Az emberiség őskorától hősöket igyekezett ábrázolni, és ezt árnyjáték segítségével oldották meg. Ez egy stroboszkóp, amelyiken a mozgás különböző fázisát rögzítették az alkotók, és ezt körbeforgatva, amikor a nyílásokon keresztül néztek be az emberek, akkor a két figura egybeolvadt, és a szem egy mozgás élményt észlelhetett. Ez úgy mozimúzeum, hogy mi vetítünk is, mozit is csinálunk, és nem csak a kiállított tárgyak